Szenta jelentéktelen középállomás a Dombóvár-Gyékényes vasúti fővonalon. A nyugat-somogyi település pályaudvarán a gyorsvonatok nem állnak meg, ilyen esemény egy évben általában csak egyszer adódik. Akkor azonban annyian szállnak le az egyébként csendes állomáson, mint máskor egy egész hét alatt. Az emberáradat aztán az Intercity vonat távozása után megindul a vágányokon túl található kisvasúti peron felé. Innen indul ugyanis a 760 mm-es nyomtávolságú Kaszói-Erdei vasút szerelvénye. A Magyar Közművelődését Alapítvány kezdeményezésére 1999-től valamennyi hazai kisvasútnak van egy napja, amelyen különböző rendezvények keretében bemutatja magát az egész országból ide sereglett érdeklődőknek. A Kaszói-Erdei vasútra minden esztendőben május 3. szombatján kerül sor. Ezért állt meg a szentai állomáson a gyorsvonat, és ez alkalomból sereglett össze a kaszói kisvasúti végállomáson a sok hajtány is. Itt a hétvégeken kihalt a terep. A vasút ugyan egész évben jár, ám csak hétköznapokon. A fűtőház előtti vágányon áll a vasútüzem büszkesége, a Karácsony nevű gőzmozdony. A 764-es sorozatú úgynevezett resicai mozdonyokat az 1950-es években kezdték építeni Resicán, a Mávag által készített, a magyar vasutaknál 490-es sorozatszámot kapott mozdonyok mintájára. A járműveket az 1950-es évek végéig gyártották, azonban 1983-ban újra kereslet mutatkozott a romániai gőzmozdonypiacon, így az eredeti tervek alapján Szászrégenben újabb gépeket készítettek. Így született meg Karácsony is 1984-ben. A Kaszói-Erdei vasút a fiatalabbak közé tartozik. Életkora alig több fél száz esztendőnél. Azonban már a két világháború közt is volt az erdőben kisvasút. A Kaszópuszta Böldeci erdőrész és Somogyszok vasútállomása közti sínpályán lovak húzták a szerelvényeket. Az erdőségben akkor még nem voltak feltáró utak, s ez a tény igencsak megnehezítette a fakitermelést. A kisvasút azonban mindenféle időjárásban használhatónak bizonyult, s nem csak a fafuvarozás területén, az erdőségi tanyák, majorok lakói ugyancsak szívesen vették igénybe az újfajta közlekedési eszközt. A szállítások növelése érdekében az 1940-es évektől egy gőzmozdonyt is beszerzett a fakitermelő cég. A jelenlegi vonal építése 1952-ben kezdődött. A homokágyazatba süllyesztett, faaljakra szerelt sínpályát 3 évig építették, akkorra készült el a szentai MÁV állomástól Rinyáig vezető törzsvonal és a Kaszóig húzódó kiágazás. Mozdonyunk elkészülte után Bócékre került, ahol a Maros-Hévízre vezető erdei vasúton dolgozott 764-406R pályaszámon. Az 1990-es évek közepén sajnos ez a kisvasút legtöbb romániai társához hasonlóan megszűnt, így a továbbiakban a gődös munkájára nem volt szükség. Azonban Közép- és Nyugat-Európában ekkor nőtt meg a kereslet a nosztalgia célból üzemeltetett gőzmozdonyok iránt. A Kaszói-Erdei vasutat üzemeltető HM Kaszói Erdőgazdaság Részvénytársaság tárgyalásokat kezdett a gődös megvásárlásáról, amit siker koronálott. 1997. december 20-án nagy titokban Kaszópusztára szállították. Ekkor kapta a Karácsony nevet is, a kisvasútnak ez a gődös volt a karácsonyi ajándéka. Bojsza állomáson mellékvágányokat takar a burjánzó növényzet. Az egyik rejtőzködő sínpáron enyészetnek induló teherkocsi emlékeztet az erdei vasút eredeti feladatára. A vágányok elhelyezkedéséből könnyen kikövetkeztethető,
hogy az egyenesen folytatódó, ám csonkán végződő szakasz volt annak idején a törzsvonal. A Rinyára vezető, majd 1963-ban Nagy-Rinya pusztáig meghosszabbított vonalon a 70-es évek elejéig személyszállítás is volt. A kisvasút működési engedélyét a Közlekedés és Postaügyi Minisztérium az Egyesített Közigazgatási és Műtanrendőri eljárás után 1955. június 2-án adta meg. Ekkor indult meg a vonalon a szállítás egy C50-es sorozatú mozdonnyal. A következő év tavaszára elkészült a már látott, 2 mozdony befogadására alkalmas motorszám. A balátható elhagyása után nem sokkal vonatunk egyszer csak lassít. Attól fogva a vágányzat észrevehetően sokkal gyengébb. Karácsony nem is jár már erre, csak Kaszó és Baláta közt közlekedik, visszaútban tolva a kocsisort. A vágány felújítását folyamatosan végzik, remélhetően a nem túl távoli jövőben Karácsony Szentáig továbbíthatja a vonatokat. Személyszállítást 1961 óta végez a Kaszói Erdei vasút. Az erdőgazdaság e célra házilag készített egy személykocsit. Időközben a szerelvény megérkezett a volt MÁV rakodóhoz, ahol korábban terjedelmes vágányzat szolgálta az átrakásos forgalmat. A vonat hamarosan éles kanyarral az állomás mellé sorját, az utolsó néhány métert a nagyvasúttal párhuzamosan teszi meg. A korábban élénk teherforgalom a MÁV állomáson is a múlté már. Az átrobogó tehervonat árnyékában még húzza a fával megrakott kocsikat álmában a jó öreg C50-es.